Ma egy nagyon nagy kedvencemet szeretném nektek megmutatni, de mivel elég gyorsan elkészül, ezért hoztam mellé még egyet, ugyanis ma kekszet fogunk készíteni. De hogy legyen ilyen is olyan is, hoztam egy világos és egy sötétebb keksz receptet. A világosnak az alapja egy teljesen egyszerű vajas keksz, amit a boltokban mindenféle fém dobozokban lehet kapni, csak szerintem ez sokkal finomabb. Ráadásul én nem csak vaníliás cukorral szoktam kívül burkolni, hanem beleforgatom egy pici pirított sós mandulába. Elsőre kicsit furcsán hangozhat, de higgyétek el, nem bánjátok meg, hogyha kipróbáljátok. Belül puha és édes, kívül pedig ropogós és egy picikét sós csak. Nagyon-nagyon finom, bármennyit meg lehet enni belőle. Viszont a másik keksz, amit sötétebbnek neveztem az előbb, az egy marcipános, csokis keksz lesz. Ez is olyan, mint egy vajas keksz, de egy kicsit máshogy fogom elkészíteni. Ezeknek a kekszeknek a történelmébe nem érdemes belemenni, mert akár egy külön videó is lehetne, ugyanis az angolok, a skótok és a dánok is magukénak érzik. Egy a közös, a mai napig hatalmas népszerűségnek örvendenek. Itt Magyarországon is gyakran kapunk a kávé vagy tea mellé apró kekszeket a kávézókban és éttermekben, és ez a két recept is olyan lesz, hogy ha jól záródó üvegbe vagy fémdobozba elteszitek, akkor nagyon sokáig eláll, ha el nem fogy, mire elkészül a kávé. Na lássuk! A sima vajas kekszel fogom kezdeni. Ehhez a szobahőmérsékletű vaj felét elkezdem kihabosítani, majd amikor már szépen habosodik, akkor hozzáteszem a másik felét. Amikor már ezzel is kihabosodott, akkor mehet bele a porcukor, majd pedig egy kevés vanília kivonat és egy csipet só. Amikor ezek is szépen elkeveredtek, akkor a lisztet két részletben beleforgatom. Ezt már nem géppel szoktam csinálni, mert azért viszonylag masszív tészta lesz belőle, hanem egy szilikonlapát segítségével. Amikor egyneművé vált az egész keksztészta, akkor egy előre levágott fólia csíkra rakosgatom ilyen kis hengernek, majd alaposan körbe csomagolom, és mehet be a hűtőbe. Nem kell sokáig pihentetni, éppen csak annyi ideig, amíg előkészítjük a panírt hozzá. Ehhez szükségünk lesz vaníliás cukorra és pirított sós mandulára. A pirított sós mandulát aprítógépben egy picit összeaprítom. Nem kell nagyon picire, az a lényeg, hogy minél nagyobb darabkák maradjanak benne. Ezt összekeverem a vaníliás cukorral, és kiöntöm egy deszkára, amin majd utána a kekszet bele tudom forgatni. Kicsomagolom a kis kekszrudat, és minden oldalát belehengergetem a mandulás vanília cukros keverékbe. Ezután olyan nagyjából 3 mm vastag kis csíkokra vágom fel a kekszet, nem fogom formázgatni vagy állatkáskra kiszúrni, az majd a másik lesz. Áthelyezem egy tepsire, és mehet a sütőbe 180 fokon nagyjából 10 percre. Arra érdemes figyelni, hogy amikor látjátok, hogy megsült, akkor már elkéstetek azzal, hogy kivegyétek a sütőből. Onnan tudjátok, hogy mikor van készen, hogy egy picit már éppen kezd aranybarnává válni a széle, de középen, ha megnyomjátok az ujjatokkal, akkor még teljesen lágynak tűnik. Nem kell aggódni, amikor kiveszitek és kihűl, akkor tökéletes vajas keksz lesz belőle. Jöhet is a marcipános csokis keksz. Ezt egy picit más technikával fogom elkészíteni, ugyanis a lisztet először egy tálba öntöttem, majd ezzel jól elkeverem a porcukrot. Itt hideg vajra lesz szükségünk, amit alaposan össze kell morzsolni a lisztes cukros keverékkel. A végén mehet bele a lereszelt csoki és a lereszelt marcipán. Jól összegyúrom, majd laposra formázom, és egy fóliába csomagolva beteszem a hűtőbe legalább 1 órát pihenni. Az előző receptnél említettem, hogy nem formáztam állatkákat, na, ez a keksz olyan, amiből lehet mindenféle kis cugiságot csinálni. Amikor 1 órát pihent a hűtőben, akkor egy enyhén lisztezett pultra kiteszem, vagy én éppen a cicás deszkára, és vékonyra kinyújtom. Úgy, hogy minél szorosabban, minél több forma férjen el rajta, kiszurkálok belőle mindent, amit csak szeretnék, mehet át egy tepsire, és ezt is 180 fokon nagyjából 15-20 perc alatt készre sütöm. Ez is olyan lesz, mint a másik, hogy középen még lágynak tűnik, de mire kihűl, addigra lesz nagyon-nagyon finom az állaga. Kihűlés után mind a két kekszet érdemes jól záródó üvegbe vagy dobozba tenni. Nagyon sokáig elállnak, állítólag, de nálunk mindig nagyon hamar elfogy, úgyhogy pontos időt nem tudok mondani.
Hogyha szeretnétek ti is belevágni a kekszek sütésébe, akkor odalent megtaláljátok a videó alatti leírásban a recepteket. A kis like-jel megnyomásával jelezhetitek felénk, hogy tetszett nektek ez a videó, és ha feliratkoztok, akkor nem maradtok le következő tartalmainkról is. Legközelebb találkozunk. Sziasztok!